Stel je voor dat je staat bij de ingang van een groot museum. Vandaag is het Internationale Museumdag. Het perfecte moment om Nederlands te leren voor je volgende culturele bezoek. Volg mee in de gratis app of download het gratis werkblad. Link in de beschrijving of scan de QR-code. Hol van a jegypénztár? Waar is het kaartjeskantoor? Hol van a jegypénztár? Hol van a jegypénztár? 2 felnőtt kérem. 2 volwassenen, alstublieft. 2 felnőtt kérem. 2 felnőtt kérem. Van hangos útmutatójuk? Heeft u een audiogids? Van hangos útmutatójuk? Van hangos útmutatójuk? Kérem, ne érintse meg a kiállítási tárgyakat. Raak de tentoonstellingswerken niet aan, alstublieft. Kérem, ne érintse meg a kiállítási tárgyakat. Kérem, ne érintse meg a kiállítási tárgyakat. Fotózhatok itt? Mag ik hier foto's maken? Fotózhatok itt? Fotózhatok itt? Ez a festmény a 17. századból való. Dit schilderij is uit de 17e eeuw. Ez a festmény a 17. századból való. Ez a festmény a 17. századból való. Az időszaki kiállítás a második emeleten van. De tijdelijke tentoonstelling is op de tweede verdieping. Az időszaki kiállítás a második emeleten van. Az időszaki kiállítás a második emeleten van. Ez a szobor elképesztő. Dit beeldhouwwerk is ongelooflijk. Ez a szobor elképesztő. Ez a szobor elképesztő. Mikor zár a múzeum? Hoe laat sluit het museum? Mikor zár a múzeum? Mikor zár a múzeum? A kávézó a pince szinten van. Het café is in de kelder. A kávézó a pince szinten van. A kávézó a pince szinten van. Látogassuk meg az ajándékboltot, mielőtt elmegyünk. Laten we de souvenirwinkel bezoeken voor we vertrekken. Látogassuk meg az ajándékboltot, mielőtt elmegyünk. Látogassuk meg az ajándékboltot, mielőtt elmegyünk. Egész napot itt tölthetnék. Ik zou hier de hele dag kunnen doorbrengen. Egész napot itt tölthetnék. Egész napot itt tölthetnék. A kedvenc alkotásom a portré. Mijn favoriete werk is het portret. A kedvenc alkotásom a portré. A kedvenc alkotásom a portré. A múzeum vasárnaponként ingyenes. Het museum is gratis op zondag. A múzeum vasárnaponként ingyenes. A múzeum vasárnaponként ingyenes. Ma a múzeumok nemzetközi napja van. Vandaag is het Internationale Museumdag. Ma a múzeumok nemzetközi napja van. Ma a múzeumok nemzetközi napja van. Gyerünk vissza a következő kiállításra. Laten we terugkomen voor de volgende tentoonstelling. Gyerünk vissza a következő kiállításra. Gyerünk vissza a következő kiállításra. Uitstekend. Laten we nu deze zinnen oefenen. Jouw beurt. Heeft u een audiogids? Van hangos útmutatójuk? Van hangos útmutatójuk? Jouw beurt. De tijdelijke tentoonstelling is op de tweede verdieping. Az időszaki kiállítás a második emeleten van. Az időszaki kiállítás a második emeleten van. Jouw beurt. Raak de tentoonstellingswerken niet aan, alstublieft. Kérem, ne érintse meg a kiállítási tárgyakat. Kérem, ne érintse meg a kiállítási tárgyakat. Jouw beurt. Ik zou hier de hele dag kunnen doorbrengen. Egész napot itt tölthetnék. Egész napot itt tölthetnék. Jouw beurt.
Laten we terugkomen voor de volgende tentoonstelling. Gyerünk vissza a következő kiállításra. Gyerünk vissza a következő kiállításra. Fantastisch! Kijk opnieuw om de zinnen te consolideren, of probeer de gratis oefeningen, link in de beschrijving.